fogjál. Úgy. Úgy. Gyerünk. Gyerünk, Vigyori. Vigyori. Jó, a kis kukac. Na, kényelmes az új szék? Ha? Kényelmes? Ringatózik? Húha! Ezt nevezem. Ringatózik, rugdolózzál. Na, kalipálj el a lábaddal. Úgy. Túlságosan vidám vagy, azért köhögsz. Mi? Hopps. Beszélgessünk. Mondjad, mit álmodtál? Mesélj. Nem mondod komolyan. Tényleg? És mi volt? Hova mentünk? Arról álmodtál, hogy voltunk a bababoltban? Igen? Sok helyen voltunk tegnap, ugye? Meg látogatók is voltak? Látogató, igen. Hoztak neked ajándékot? Kezdve számos lenni? Tök mag. Álmosodsz? Vagy még nem? Még hintázol itt egy picit a hintaszékedben? Ha? Hintázol még egy kicsit? Mi? Jó van. Jó van, hintázzál még. Szabad, ez a tiéd. Én nem férek bele, apa sem. Úgyhogy mi nem hintázunk. Csak te neked van hintaszéked. Igen? Na mondjad. Na mondjad. Te kis hálózsákos. Te kis hálózsákos.